I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. Sziasztok! Gondoltam, így február elején megmutatom, hogy miket lehet vásárolni a boltba, szupermarketben, egy hipermarketben, bárhol, mit rejtenek a csomagok, és emiatt én vásároltam néhány apróságot, vettem epret, tormát, fokhagymát, paradicsomot és petúniát. Mindegyiket nem olyan rég vásároltam, egy héten belül, és csak a videó miatt saját magamnak azért nem vásároltam volna meg. Mondjuk lehet, hogy az epret igen, de az összes többiből ezt csak a videó kedvéért vásároltam meg, hogy megnézzétek, mit rejt a csomag, esetlegesen hogyan kell őket elvetni. Hozzátartozik a történethez, hogy a tormán és az epren kívül nagyon februárban nincs értelme egyiket se elvetni, mert bőven-bőven ráér. A fokhagyma nálam most például nem is lesz elvetve, elduggatva, a fokhagymagerezdek, mert alapvetően ő a paprikához kerül majd védőnövénynek. A petúnia és a paradicsom, azt írják, hogyha megnézitek, mind a kettőnek ugyanaz a használati utasítása, felhasználási javaslat, vagy nem is tudom minek nevezzem, hogy március elején kell elvetni őket. Most február eleje van, csak a videó kedvéért megnézzük egyrészt a kelési arányokat, másrészt megnézzük azt, hogy mit rejt a csomag, és ha már megnézzük, akkor valószínűleg el is fogom vetni. Szóval ezeket március közepénél előbb én nem nagyon javaslom elvetni, mert bőven elég neki az a 2 hónap, amikor ő elkezd majd fejlődni, és ha elkezd fejlődni, akkor május közepén már kiültethető. Első lépésbe kezdjük ezzel a paradicsommal. Nézzük meg, mit rejt a csomag. Valószínű magokat is rejtett majd ez a csomag. Hogy lehet szépen leszedni. Hát... És a szépséget azt felejtsük el. Mármint, hogy szépen le lehet szedni. Jó. Ez a külső rész, ezt nem szabad kidobni, mert ez lesz majd a teteje. Eléggé laza. Maradjunk annyiba, hogy nem az igazi. Szóval ez egy elég gyengus dolog. Aztán van egy edényünk. De már most egy dolgot egyből látok benne, hogy a vízelvezetést azt nem oldották meg. Szóval nulladik lépés a bontás után, hogy valamiféle vízelvezetést biztosítsunk neki, mert különben akkor tönkre mennek a növényeink. Emiatt lakásban mondanám azt, hogy egy alátét tálca nélkül nem javaslom. Hát amennyire lehetett, kiluggattam, és most jön az, hogy megtöltöm földdel, vagy hát a föld összetételéről nincsen információ. Nagy valószínűséggel vagy kókuszrost, vagy valami tőzeg. Továbbra is azt mondom, hogy vagy kókuszrost, vagy valami tőzeg, és csontszáraz. Megtöltjük félig, adtak hozzá vetőmagot. Elméletileg 25 darab vetőmag van benne, gyakorlatilag, hát megszámoljuk, hát miért ne? Bocsánat, hogyha ilyen apróságok miatt kicsit hosszú lesz a videó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 15, 14, 15, 15, bőven több, mint 25. Nem számolom. 25-nél több a vető maga a csomagba. De mivel ilyen apró szemű, ezért fogom, és csak így megszórom föld felszínt. Próbálok mindenhol egyenletesen szórni. Azért jó lett volna megszámolni, hogy legalább az arányokat tudjuk, hogy milyen lesz a kelési arány. Hát, nézzétek el nekem, mondjuk úgy legyen 35 szem, nem tudom pontosan. Rátöltem a második részét is a földnek, vagy hát ennek a földkeveréknek, és még maradt is, azzal azt most félrerakom, mert nem szabad csurig tölteni. Ezt így, azt mondom, készre jelentem. Most már csak be kell locsolni, rátesszük a fedőt, így, és nálam bekerül a palánta nevelőbe, mert ott van olyan hőmérséklet, ahogy el tud kezdeni majd fejlődni.
A petúniában valószínű ugyanez fog fogadni minket, szóval nézzétek el, de azt most ebbe a videóba nem bontom ki. Nézzük ezt az epret. Elméletileg 5 darab eper palánta van benne. Hát egy biztos van benne. 2, 3, hát 1, 2, 3. Ez maximum biztos, hogy 5-öt ír. 5-öt írnak, 4 van benne. Nincs több? Nincs több. 4 darab van benne. Egy kukac, de még élnek, mert mint látjátok, a hajtások megvannak. Első lépésben, mivel ezek most még olyan frissnek tűnnek, első lépésben én csak annyit csinálok, hogy a gyökereket visszametszem, csak egy picit. Nem is metszem, hanem visszavágom. Ezt azért csinálom csak, hogy gyökér képződésre sarkaljam. Az ilyen nagyon nagy gyökereket, amik így mindenfelé állnak, azt érdemes levágni. Ez csak megkönnyíti nekünk az ültetést. Szóval akkor az 5 darabból csak 4 valósult meg. És én erre tejfölös poharakat fogok használni. 4 darab tejfölös poharat fogok most beültetni. Kerti komposzt és kerti talajkeverék fele-fele arányba, azt használom. Félig töltöm elsőre ezzel a keverékkel. Utána megnézem, hogy méretileg beleférünk-e. Mert arra kell figyelni, hogy látjátok, itt ahol van ez a hajtás, ennél mélyebbre ne ültessük, mert az a talaj felszínét jelzi. Nem baj, ha nem ültetitek teljesen tele, először úgyis meg kell neki gyökeresedni, és jó eséllyel ki kell tölteni ezt az egész teret, és akkor majd így kifelé fog jönni, kifelé fog növekedni a levélzetével az eper. Ez egy viszonylag nagy cserép, ez a tejfölös pohár, és tökéletes lesz neki a fejlődéshez. És most az egészet be fogom locsolni, utána megy be a palánta nevelőbe, és a növekedési ütemről short videóban majd beszámolok. Jó, és hát amire még nagyon kíváncsi vagyok, az a torma. Azt tudni kell, hogyha most ültetsz tormát, ebből tormakrémet, hát maximum össze fogsz valamit is enni belőle, mert hát ebből a tormából jó eséllyel őszre lesz értelmezhető torma. Látjátok, kaptunk ebbe a csomagba egyetlen egy darab tormát, aminek már vannak gyönyörű hajtásai. A tormáról tudni kell, hogy kell neki hely leginkább lefelé, hogy tudjon fejlődni. Emiatt egy viszonylag hosszú és ilyen viszonylag nagy cserepet fogok használni. Megtöltöm jó 3/4 földdel, utána beleállítom a tormát, és a tormát föld alá kell ültetni, mert úgyis majd elkezd kifelé nőni, és emiatt én megborítom még földdel. Úgyis, ha meglocsolom, ez nagyon lágy szerkezetű föld, ez segíteni fog abba, hogy szó szerint így körbe öleli ezt a tormát, és utána el fog majd kezdeni zöld hajtásokat hozni, és ha elkezd zöld hajtásokat hozni, akkor jó eséllyel elkezd majd tőről ilyen rizómákat hozni, amivel elkezd szép lassan fejlődni körbe-körbe a torma. Hát ennyi volt ez a csomagbontós kis videó. Még ugyebár a petúnia és a fokhagyma vissza van, mint mondtam, a fokhagymát azt majd csak később fogom felhasználni, a petúniát azt mindenképpen ki fogom próbálni most, de hát valószínűleg ugyanazt fogom találni a csomagban, mint a paradicsomnál. Nagyon kíváncsi vagyok, hogy hogy fog megindulni mind az eper, mind a paradicsom. Ígérem, hogy igyekszek jó gondját viselni minden növénynek, amit most vásároltam, és hogyha alakulok, bármi is észlelhető lesz majd a növekedésbe, akkor mindenképpen jelentkezem. Mindenkinek jó kertészkedést, jó egészséget, sziasztok!